Lici. Anya, megkaphatok egyet? Igen. De ilyen cukorkából. Licike. Anya, ki ne essél nekem. Ma úgy fényzett, mint a pici. Licike. Ilyen nem fog megjavulni úgyse. Lici. Lici. Na. Licike. Nem bántalak. De ne nézz rám ilyen rondán. Lici. Na, gyere ide. Lici. Nem, úgyse, hiába. Na jó van, akkor viszontlátásra. Zizikém, lekvár nem kell hozzá. Nem. Nem. Így. Na, Lidi, vedd a pulóveredet, légy szíves. Ezt a cukorját.